Köszöntöm Önöket! Mai sétánkban az 50 évvel ezelőtt átadott FTC stadionról fogunk beszélgetni. De induljunk onnan először is, hogy mi volt itt azelőtt, mielőtt ezt a stadiont átadták volna? Hát akkor is, azelőtt is volt egy stadion, vagy pálya, méghozzá az első Üllői úti Fradi pálya, amelyet 1911. február 16-án avattak fel hivatalosan. De hát az FTC, amely 1899. május 3-án alakult hivatalosan, az első pályája az a Soroksári úton volt megtalálható. Maga a pálya az nagyjából most is megvan, ott a Soroksári út 79-91 szám alatt. És hát az első 10 évét a Ferencváros csapata ott töltötte, a bajnoki meccseket ott játszották, és az első bajnoki címét is ott szerezte a Soroksári úton 1903-ban. De hát azt hiszem, hogy ez eléggé közismert, hogy az ország legnépszerűbb labdarúgó csapatáról van szó, a legnagyobb szurkolótáborával rendelkező csapatáról. Talán azt is meg lehet kockáztatni, hogy az a csapat, az FTC, amely minden ország részben rendelkezik szurkolótáborral, és nem csak idézőjelben a fővároshoz, vagy a 9. kerülethez köthető. Szóval valamikor az 1910-es évek elején, inkább 1909-ben már megfogalmazódott az a gondolat, hogy a Soroksári úti pálya, ami hát tulajdonképpen egy elég kis terület volt, és hát társadalmi munkából, vagy annak a segítségével jött létre. Az egyik oldalán egy iskola épület tűzfala állt, a másik oldalán egy magánépület, a harmadik oldala az a Duna felé nézett, és a vasúti töltés jelentette tulajdonképpen a nézőteret, amelyet egy Antoni Tamás nevű ferencvárosi, ferenctéri lokálpatrióta ácsmester munkájának köszönhetően készítettek el, de hát ott néhány ezer embernél többen nem fértek el. Mm. És már a 10-es évek elején több tízezres szurkolótáborról beszélhetett a Ferencváros, úgyhogy kellett egy új helyszín, ahol meg lehetett tölteni a lelátókat. Úgyhogy 1911-ben Mattyó Kalatár, aki szintén eredetileg fradista focista volt, de építész is volt, sportlétesítményeket tervezett elsősorban, róla is beszéltünk már néhány sétánk alkalmával. Ő tervezte az első Üllői úti pályát, amelyet 1924-ben ki is egészített. Akkor épült meg az úgynevezett B-tribűn. Ugye a B-közép fogalom az nagyjából innentől lett ismert. Nagyon sok szurkoló fért el ezen a tribűnön, és az eredeti kb. 20 ezres befogadó képességű pálya ekkor már 40 ezer embernek adott lehetőséget arra, hogy kövesse az eseményeket. És hát ez a faszerkezetes szentély, ahogy annak idején ezt mondták, nagyon sok sikernek volt az otthona, illetve adott otthont. Sok-sok bajnoki címnek, nemzetközi kupa meccsnek, de hát folyamatosan használódott, rongálódott mondjuk így. Két fontosabb esemény is történt ebben a tekintetben. 1927-ben egy edzés követően leégett a C-tribűn, és 1947. augusztusában egy Ausztria-Magyarország, vagy Magyarország-Ausztria válogatott meccs során a lelátó egy része leszakadt, és nagyon sokan, több mint 200-an megsérültek. Szerencsére haláleset nem történt a katasztrófa következtében, de hát egyre érett az a gondolat, egyre jobban érett az a gondolat, hogy kellene egy új, korszerű pálya. Az 50-es évek hát nem arról szóltak, hogy ennek a pályának a megtervezésével foglalkozzon az Egyesület, inkább a túléléssel kellett törődniük. Ugye a nevüket is elvették, a színüket is elvették, a csapat színét is elvették. Úgyhogy 1956-ig Édosz, aztán Kinizsi Ese néven volt ismert a Fradi. 56-ot követően visszakapták a színüket és a nevüket is, és aztán a 60-as évek elején lett ismét aktuális ezzel a tervvel foglalkozni. A pálya, illetve a lelátó pedig egyre jobban elhasználódott, úgyhogy 1963. november 20-án volt az utolsó bajnoki meccs, amelyet a faszerkezetes lelátó által határolt területen játszottak.
még ehhez hozzá kell tenni, hogy az a pálya, amelyet Matyó Kaladár tervezett, az egy kombinált pálya volt, mert volt egy atlétikai része is, volt futópálya része is, tehát több sport eseményre is lehet használni, nem csak idézőjelben labdarúgásra. Mindenesetre a pályát be kellett zárni, és körülbelül 10 éven keresztül a Fradinak az otthona a Népstadion lett, tehát a hazai bajnoki mérkőzéseit, vagy kupameccseit 1963-ban követően a Népstadionban játszották. És aztán megkezdődött a tervezés is, 1968-ban bejelentették, hogy 5 éven belül elkészül az új pálya. A Műszaki Egyetem építészmérnöki karán dolgozó építészek dolgoztak, illetve tervezték az új pályát. Az eredeti tervek szintén grandiózusnak tűntek, amikor a sajtótájékoztatóan bemutatták ezeket. Egy nagyjából a pálya méretével hasonló edzőpályát is ki akartak itt alakítani, az Üllői út, Könyves Kálmán út kereszteződésénél, egy sportcsarnokot is, egy kis nyit kézilabdapályát is, tehát egy ilyen sportközpont lett volna, hogyha minden megvalósul. Ehhez képest a pálya valósult meg, vagy a stadion valósult meg. 1971-re készült el az új klubház, a régi klubház megmaradt egyébként, a tribünök elbontása idején is megmaradt még, és aztán 71-ben váltotta az új klubház a régit, és aztán 1974. május 19-én adták át hivatalosan az új Üllői úti FTC pályát, óriási ünnepség volt, hatalmas nagy érdeklődés, körülbelül 29 ezer embernek volt hely, álló és ülőhelyek egyaránt, álltak rendelkezésre, illetve ültek rendelkezésre a szurkolók számára. Említettem a Műszaki Egyetemnek a mérnökeit, ki kell külön emelni Kapsza Miklós nevét, illetve Pattantyús Ádám nevét, akik irányították a munkát, és hát persze nem lett még kész teljesen 1974-re a pálya, bár az átadó ünnepség megtörtént, sőt egy nagyszabású ünnepséggel együtt történt ez a bizonyos átadó ünnepség. Az összes szakosztály képviseletében sportolók vonultak a pályára, aztán öreg fiúk meccset játszottak, és aztán egy Fradi Vasas bajnoki mérkőzéssel nyílt meg hivatalosan az FTC új pályája, amelyet egyébként 1-0-ra Vasas megnyert, úgyhogy a korabeli újságcikkek meg is kérdezték, hogy van most már új pályája az FTC-nek, de mi van a csapattal. A lényeg az, hogy 1978-ban történt a következő nagy fejlesztés, amikor a világítás technika is már működött, 4 hatalmas nagy reflektor. Működött, vagy ezt újították azt nem, is? Nem volt még addig. Tehát úgy kell elképzelni, hogy a meccseket a régi pályán is, a faszerkezetű pályán is, meg 1978-ig az új pályán is, csak addig úgy lehetett játszani, ameddig világos volt. Igen. Így van. De 78 szeptemberétől már ez a 4 nagy reflektor együttes, ez már be tudta a teljes pályát világítani, úgyhogy esti meccseket is lehet tartani, és hát edzéseket is lehet tartani. És hát egészen 2013-ig ez volt a szentély, amelyet 2007-ben Albert Flóriánról neveztek el. Ugye ő az egyetlen magyar aranylabdásunk, igen, és a Fradi kiemelkedő csillaga. Úgyhogy azt gondolom, hogy a mai élő fradista szurkolóknak a többségének azért a legtöbb élménye ehhez a bizonyos pont 50 évvel ezelőtt átadott stadionhoz fűződik, vagy pályához fűződik. Meglátjuk, hogy ez az új aréna, amely 2014 óta áll rendelkezésre, ez mennyi sikert fog majd biztosítani a csapatnak és a szurkolóknak. Bízunk benne, hogy nagyon-nagyon sokat. És ugye nem csak ez a stadion van elnevezve Albert Flóriánról, hanem ez az utca is, ahol most állunk. Következő adásunkban a nagyváradtéri református templomról fogunk beszélgetni.